Hello mindenkit, viccelek, és az UVF azzal zunatkoztam, videóztam, feltettem. És ez pedig itt ugye, mint láthatjátok is, nem más, mint Tekit Gameplay sorozatomnak következő része. Igazából nem tudom pontosan hányadik, mert már eléggé sok volt, azt úgy azért tudom. Szóval én már nem nagyon emlékszem. Na most ugye ez előtti részben az történt, hogy felállítottuk ezeket a szélerőműveket, de ugye ilyen szélcsendben, tehát ilyen magasságban és ilyen szélcsendben semmit nem termelnek, szóval inkább le is szedném őket, ugye, vagy csak a napelemek elől veszik el a helyet, mert akkor ugye azért termelnek igazából kevesebbet a napelemek, mivel ezek elvették eddig a helyet. Szóval ezt most le is szeretném bontani, ezt az egészet, mivel csak útban van. És aztán pedig elmondok egy-két dolgot. Bizonyára tudjátok, hogy miről lehet nagyjából szó. Na most ugye ez a Tekit Gameplay sorozat, ez már nagyon-nagyon a közele, és nagyon-nagyon végéhez közeledik, mivel ugye már mindent megcsináltunk benne. Tehát már semmit nem kellene még elérni. Szóval lehet, hogy ez lesz így az utolsó rész, vagy azért még lesz még egy valami, lesz még egy elköszönő, vagy valamilyen akármilyen másik videó is, de azt hiszem ez a Tekit sorozat, ez most már nagyon-nagyon hamar véget fog érni, mivel tényleg már mindent megcsináltunk benne, semmire sincsen már szerintem szükségünk. Tehát nincsen ugye már miért játszani, úgyhogy én erre gondoltam. És ott legszóljatok, hogy nem így van, de szerintem már semmi értelme nincsen innentől kezdve. Megnézzük azért, hogy most hogyan működik. Igen, most már pluszban van picit. Ja, szóval úgy gondolom, hogy már nincsen nagyon miért játszani. Ugye a pályát már le tudjátok természetesen tölteni, bár nem minden, hogy valaki nagyon fog ezzel játszani, csak még régebben kértétek. De egyébként ja, minden is itt van. Kis bagoltatós rendszer is, csak mondjuk eltűnt innen a láda, valahogyan, de az már mellékes. Szóval igen, esetleg még mit kellene megcsinálni? Mondjuk... Tényleg akkor verni oda kellett volna tenni egy Goldenkort, hogy letöltődjön ki. Mindegy. Esetleg ezt megnézzük, hogy hogyan bányászik, mennyire gyors. Mennyi van most benne? 19 000, ja, eléggé hamar leszívja. Aha, na hát eléggé lassan, na mindegy. Szóval azt hiszem, hogy mindent elintéztünk ebbe a sorozatba, amit csak kellett volna. Mondjuk a ház az jó csúnya volt, de hát azért, mert nem volt teteje, na mindegy. Ez már csak teljesen mellékes, ez már nem a Tekithez tartozik. Ja, hát esetleg, hogy tudjátok, hogy még mit kellene még elintézni ebben a sorozatban, akkor írjátok a kommentbe. Bár szerintem biztosan fel fogom majd robbantani a világot, pár TNT-vel vagy valami nagyobbal. Szóval robbantás az biztosan lesz, de egyébként a pályát majd el fogom menteni, hogy majd le tudjátok szerintem tölteni. Vagy hát majd kiderül, mennyire van erre ugye igény egyáltalán. Na hát rendben, akkor ezt hagyjuk is. Ennyi elég is volt neki. Ops, nem azt, hanem ezt. Ja. Azért nézzük át még egyszer, hogy miket értünk el ebbe a sorozatba szerintem, mert azért eléggé sokáig tartott meg tényleg nagyon-nagyon sok rész is lett belőle. És hát ugye úgy gondolom, hogy eléggé jó sorozat lett végül is, mert mindent elértünk, amit csak kellett, sőt még többet is. Hát ugye elején nagyon-nagyon sok bányászat, meg helykeresés, meg ilyen mindenféle mellékes dolog, sok crash-elés, és ugye de az nem volt videóban. És hát ugye aztán jött ez a hely, azon itt végül is a házon el is készült. Ugye direkt úgy építettem, hogy ezt bármikor tudja még bővíteni. Hát végül is elég lett ugye a földszínnek egy szint még rá. Tehát ennyi nekem bőven elég is lett. Ugye nagyon sokat nem nagyon töröttünk vele. Annyi, hogy a második, és hát igazából ez az első szint. Hogy ezen az első szinten kiépítettünk egy ilyen kis finomító rendszert, amit mondjuk soha nem használtunk, csak hogy elkészítettük. Már az elején azért nagyon-nagyon sokáig, legalább egy ilyen 10-20 részén át szerintem használgattam. De ezt mondjuk később már nem volt rá szükség. Annyira szép volt már azért a napelemente. Aztán ugye ki is építettük ezt az egész helyet, ahol ugye most is vagyunk jelenleg. És hát ugye ez lett így a vége. Ilyen lett, stb. Aztán ugye elkezdtük ezen alapvető építkezéseket, meg mindent, hogy az egészet elkészítsük. Ugye belekezdtünk az EE-be, Equipment Exchange-be, a szépen el is kezdtük építgetni.
Aztán ugye mondtam már azt az első szintet is, hogy elkészítettük, ez jó lett szerintem. És hát ugye eléggé szép, hogy beindulgatott a sorozat, közben elmentünk Nedőrbe is, meg minden. És így nagyon a vége felé, bár azért inkább mondjuk, hogy a közel a közepéhez hülye hangzik, de akkor elkészítettük ugye a föld alatti, a pincébe elhelyezkedő kis érdekes rendszerünket, ugye az örök gyémát, vagy akármi termelő kis cuccunkat, ami azt gondolom, hogy elég jól is sikerült, teljesen tökéletes volt magát a helyét nagyon sokáig, még a végéig is. És innentől volt az, hogy most már bármit el tudtunk kezdeni, bármit meg tudtunk építgetni. Ugye utána jöttek ezek a, hát, finomítsunk olajat típusú gondolatok. Na most ez azért így eléggé szépen ki is lett vitelezve, meg nagyon-nagyon jól sikerült is, bár ugye a végére azért ez is így feltűnt. Már ugye felrobbant. Szóval ja, de ez ugye várható is volt, mivel hogy nem hűtöttem már meg semmi, csak úgy menjen azért, mert most miért is ne. Szóval igen, ez így megvan. Hát ugye a kveréket azokat még nem mondtam, de hát ez csak ilyen mellékes, hogy kihasználjuk a napelemeket meg az éneket. Mert ugye időközben felállítottuk ezt ide egy a tetőre, így ezt a kis ismételt kis rendszert. Ugye annyi, hogy pár napelem és egy MFSU, vagy MFI, hát az már MFSU, oké, persze. A legfejlettebb mindenből. Ugye azért ez is kellett átalakítgatni, mert minden hülyeség, de ez is megérte. Ugye vannak a query-k, azért megnézzük az elsőt, mert arra hát olyan akármilyen kis, akár egy picikét is kíváncsi vagyok, hogy mennyit bányászott ki. Bár nagyon-nagyon nagy szükség nem volt rá, ez is csak ismételten azért, hogy leszívjuk azt a sok-sok energiát. De ez eléggé jól sikerült. Nekem tetszik, igazat megvalva. Óriás nagy tengert készítettünk. Azért tényleg eléggé nagy lett, nem? Ja, de nagyon-nagyon jól működött, ezt azért meg kell mondani. Szóval, ja. Ugye még egy másik query is, de az meg már teljesen mellékes. Ott még elvileg ki is tud töltődni a pálya, szóval az még ennyire nem fontos. Azért megnézzük, hogy a queryből körülbelül mit nyertünk ki. Ugyebár azt az előbb láttam, hogy nagyjából 16 darab gyémánt jött össze, 17 darab gyémánt jött össze a kibányászott felesleges cuccokból, bár azért erre rá segítettek ezek is, ugye a mi kis kollektorjaink. Viszont ami tiszta nyereség, az ez a sok minden, ami eléggé sok gyémántot ér, szóval ez még több is, mint ami itt van ebbe. Ugye le is győztük közben a sárkányt is, az is jól sikerült, finomítottunk, vagy hát szereztünk lávát, és ugye abból is energiát, vízi energia, hát meg szélerőmű is, ilyen picibe. De szerintem ennyi elég is volt ebben a sorozatban. Azért 40 rész fölött voltunk Jócskán már, az nem tudom, hányadik rész. Igazából mindig ugye visszaszoktam nézni feltöltés előtt, és akkor úgy címkézem meg minden. Majd úgy is kiderül, kíváncsi vagyok mondjuk. Ja. Nos, ugye azért azt tudni kell erről az egész világról, hogy még fel is tölteném valóban, hogy le tudjátok szedni. Ugye azért egy alapos karbantartás mindenféleképpen kell. Az ugye oké, és hogy itt nekünk még van benzinünk, eléggé sok, ezért soknak mondható. De például az olajfinomító felrobbant, azt azért úgy tudni kell. Szóval az azért el kell cikét még babrálni, hogy visszaállítsátok, bár nem hinném, hogy valaki nagyon olajat akarna finomítani, mert hát itt már ugye minden van. Na most ugye kiszívtuk onnan az egyik vulkánból is a lávát, az is megvan oldva. Úgyhogy itt egyszer fel is robbantunk, még az benzinfinomításnál, akkor ez az egész ez az oldal átvándorolt erre az oldalra, hogy most minden csak ömleszte van, tehát nagyon-nagyon sok értékünk van, de egy össze-vissza elkeveredve. Szóval azért ezzel is foglalkozni kell picit, hogyha tényleg nagyon akarsz még ezen játszani. Szerintem egy eléggé szép utolsó rész, hát bár nem biztos ez az utolsó rész, mert azért fel kellene robbantani. De azért egy eléggé szép összegezést össze is tudtunk hozni, ugye pályához kapcsolódóan. Eléggé szép táj amúgy, ez így szerintem. Mondjuk azért megnézem a második query-t is, mert kíváncsi vagyok rá, hogy ott mi újság. Mi folyik ott query körül. Gyöngyösen. Na hát akkor, ja. Tényleg ott jó messze van egy entkapu is, be is jelöltem direkt, bár nem tudom miért. Mert a sárkányt azt már ugye legyőztük. Bár nem tudom, az vajon újra tudja spónolni? Erről sajnos semmit nem tudok. Na nézzük, ilyenkor működik-e.
Aha, ilyenkor, ja. Ilyenkor szedi, amikor itt vagyok. Ha mindig most ilyen vördenkor, tegéleti nem szeretnék már letenni. Ha esetleg valaki akar ezzel babrálni, akkor majd megcsinálja. Csak ugye ilyen sok hülye kraftolási van. Nem, igazából csak obszidián kell, akkor azt nem emlékeztem. Na mindegy, de ezt most nem szeretném. Ez már rátok lesz bízva. Ugye nagyon-nagyon extra wellness felszerelések vannak. Csomó olaj az egyikbe, igen. Mindenféle eszközök. Hú, te még tencsantolt sárkányunk is van. Jó, de jó. Igen, mindenféle átalakító is. Ja, igen, tényleg. Nagyon-nagyon sok mindenünk van amúgy, amiről még csak nem is tudtam, hogy ilyenünk egyáltalán volt-e, vagy még megvan-e, de úgy látszik, akkor tényleg minden továbbra is jól működik, meg működött. Ja. Szerintem most egy időre eléggé szépen kitekíteztem magamat. Biztosan mostanában nem lesz új teki sorozat, ugye annak semmi értelme nem lenne. Még egyszer nézzük végig ezt a sok szenvedést, meg mindent. De minden esetre biztosan lehet számítani valami új sorozatra majd a tekit helyett. Ugye lehet, hogy jönni fog majd a Critex Challenge-es sorozat ehelyett, vagy nem éppen ehelyett, hanem csak úgy az is. Meg majd én mindenféle. Na most ugye lehet, majd azért indítok egy ilyen szavazást, hogy kell-e nektek egyáltalán Minecraft, mert ugye nem nagyon, tehát hogy nem sokan Minecraftoznak, vagyis hát tehát nem annyira sokan játszanak ezzel a játékkal, ugye az én csatornámon, mivel nem is azért szerettem volna ezt indítani, ezt az egész csatornás dolgot. Ugye főleg a TF miatt, mert ugye az értek is, tudok is tudni meg minden. De azért belekeveredtünk így egy ilyen kis Minecraft-es sorozatba is. Szóval majd lehet, hogy lesz egy szavazás, nem ez alatt a videó alatt, de én ne írjatok semmit, hogy kell tekik, vagy kell Minecraft, vagy mi a fene. Szóval ide még semmit ne írjatok, ez még nem az, majd azt még én intézem. Szóval, ja, de már nem biztos, hogy lesz. Vagy esetleg egy sima túlélő, de ez már nagyon-nagyon unalmas. Sok millió sorozat volt. Hát hardcore ugyanaz, csak egy eséllyel. Hát igazából több eséllyel van, de mindegy, ezt most hagyjuk. Bár szinte mindenki tudja, hogy a hardcore-t is ugye újra lehet úgy rakni, hogy van akár ilyen mód is, azt hiszem, vagy valami. Mindegy szerverre megoldottam azt, hogy meghaltunk és vissza tudtunk rámenni. Szóval az nem sem probléma. De ugye nagyon-nagyon sok ilyen alaptúlélős sorozat már fut. Ugye, hát tekintből még nem volt annyira sok. Bár magyarok közül is azért már volt, azt hiszem most az utóbbi időben így visszanéztem, és azért voltak rendesen, szóval ja. Majd azért lehet, hogy olyan nagyon-nagyon extra módban még fogunk játszani, mivel nem nagyon szoktak játszani ugye emberek, de ez még a jövő kérdése. Nem sokára mondjuk iskola is lesz, biztosan nagyon-nagyon várjátok is. Szóval akkor majd lehet lesz pici, hát nem is leállás, de hát mondjuk ez nem fontos, ugye mindig volt így is iskola közben is videóm, bármikor, szóval. Na jó, hát akkor ezzel majd még elgondolkozok én, hogy mik kellenének még, milyen sorozat, stb. De szerintem ennek a videónak most itt vége is van. Eléggé szép kis helyet tudtunk itt összehozni. Így, igen. Szóval eléggé jól sikerült ez a világunk. Amit lekaja legyen már a kezünkbe. Na mindegy, akkor legyen egy gyűrű. De szerintem ennyi lett volna ez a tekit. Mondjuk lehet még lesz, hogy lesz tényleg egy ilyen ezutáni videó, hogy felrobbantom, és akkor az lesz majd a vége, de előbb is kiderül. Na mindegy, szóval köszönöm a figyelmeteket, lehet majd a fát is fel fogom tölteni, hogy kiderül, hogy lesz rá igény, vagy lehet azt is megkérdezem, hogy valami lesz a szavazás, vagy ilyesmi, de ez már megint csak mindig. Szóval akkor azért búcsúznék is, sziasztok!